Sziasztok, Zsófi vagyok, a Vigyél Haza Alapítvány önkéntese, ő pedig itt Csocsó. A Vigyél Haza Alapítvány 4 éve támogatja az illatos úti kutyák orvosi ellátását, ideiglenes, illetve új gazdához jutását. Alapítványunk a 4 év alatt 400 kutyát juttatott új gazdához. Jelenleg 100 000 kóborkutya él hazánkban. Jó lenne, ha tehetnék valamit, ha találkozom egyel. Az okostelefon alkalmazásával simán találhatnak gazdát a menhelyi vagy ebbtelepi állatok. Akkor miért ne találhatnánk meg a gazdáját az elveszett állatoknak is okostelefon segítségével? Letöltöd az alkalmazást. Feltöltöd a fényképet, megadod a paramétereket, hogy hol, mikor, milyen kutyát láttál. Leokézod, a mobilod pedig intézi a többit. Talán pont ezt a kutyát keresi valaki okostelefonon vagy az interneten. Hazánkban az okostelefon tulajdonosok száma sokszorosan meghaladja a kóborállatok számát. Ha mi, állatbarát okostelefon tulajdonosok összefognánk, nagyon sok kóborállatnak segítenénk hazatalálni a családjához. Én letölteném, ha te is, nyomj egy lájkot, hogy letölthessük mindannyian!